have Yvonne is here, and we have Dave here, and Stephen, and each one of you. Itt van Ilan, Steve és Dave, és mindannyian itt vagytok. All right. So I want to begin. Szeretném elkezdeni. As if we didn't start a while ago. Como si no hubiéramos comenzado hace un rato ya. I hope many of you have had a chance to also download the new narratives for you, a journal. Remélem sokatoknak megvolt a lehetősége, hogy letöltsétek az új elbeszélést számotokra, ez olyan, mint egy napló. And also, as we do this, today is our day to begin to set the foundations. A mai nap annak a napja, hogy elkezdjük az alapokat lefektetni. For what I'm calling the new narratives. Az, amit én az új elbeszéléseknek hívok. It really is the time for us to begin to reframe our reality with new narratives. How do we speak to ourselves inside? Mert hogy valóban itt van az ideje számunkra, hogy elkezdjük meghatározni újra, új keretekbe foglalni a saját valóságunkat, és ezt az új elbeszélésekkel tudjuk megcsinálni. Es otra dimensión de la intención. És a szándék következő dimenziójával. Important that we embrace this next phase of our changes that's being created on the planet as a collective. És ez azért is nagyon fontos, hogy így magunkhoz tudjuk ölelni a változásnak a következő szintjét, amely éppen most teremtődik itt a bolygón. We are in a play of consciousness. Mi a tudatosságnak a játékában vagyunk. When I say play of consciousness, színdarabjában. Amikor azt mondom, hogy a tudatosság színdarabja, ebben mindannyian egyre jobban magunkhoz öleljük, hogy én vagyok jelenlétet. And there's already a deep change within your hearts that just responded. És már most van egy mély változás a szívetekben, amely csak éppen most válaszolt. What I'm seeing energetically is that the old restrictions of who we have thought we are or how we have defined ourselves. Az, amit én látok, hogy a régi korlátozások, hogy mit gondoltunk arra, hogy kik vagyunk mi, és hogy hogyan látjuk magunkat, most elengedésre kerülnek. There is an old restriction that is being released. Even as I speak now, I could feel it. It moved out of the back of our heart centers. Van itt egy régi korlátozás. Most, ahogyan most beszélek, az most távozott el, hogy hogyan láttuk saját magunkat. Ez hátrafelé, a hátunkon, a külső irányba indult el. Itt van az ideje annak, hogy szabaddá tegyük magunkat a kifejeződésünk következő szintjéhez. És ez nem csak arról szól, hogy jól érezzük magunkat. We have been working with our evolution, and now comes this great time of change and the new ways to be created. Egész ideig az evolúciónkon haladtunk, és most érkezik meg ez a mély változás, és az új módok, amiken ki tudunk fejeződni. I would like you each to take a deep breath. Azt kérem mindannyiatoktól, hogy vegyetek egy mély lélegzetet. And by the time we finish our session today, I expect that you will be able to breathe even deeper. Amikor befejezzük ezt az ülést, én azt várom, hogy mi mindannyian mélyebben tudunk meglélegezni. Okay. So let me just pay attention because your energy has already started to respond. Egy picit most hadd figyeljek oda, mert az energiátok már most válaszolni We have a kezdett. session today where we will focus within our solar plexus. Most egy olyan ülésen fogunk részt venni, ahol a napon a központokra fókuszálunk. To set the stage for speaking to ourselves in new ways. Itt lesz önmagunknak a lehetőség, hogy önmagunkhoz egy más módokon beszéljünk. So that we may co-create the new ways in our own life. És ezáltal társteremthetjük az új módokat a saját életünkben. For those of you who continue to go on over the next 3 sessions, Azok, akik folytatják majd a munkát itt velünk a következő 3 ülésen is. I am going to invite you. Oh, and I think
The narrative may be actually with the course tomorrow. I don't know did they download it today? Do you know, Barbara? Elképzelhető, hogy ez a narratív, ez a lap, ez to nem begin azoknak to van, work akik with most vettek, és nem csak a those of you who holnapi continue on with the course, to send your narratives to sessions with Peggy at thebalancingwork.com. Y aquellos de ustedes que van a continuar Tehát con el ezt curso, azoknak yo les küldtük quiero el, pedir akik que envíen jelentkeztek a sus következőre, és narrativas hogyha a szeretnél sesiones, egy ilyet, a akkor Sessions with írhatsz a Peggy. Sessions with Ahí Peggy está el mail publicado en la kukat. chat. There will not be a Facebook page for this particular event. Ennek a bizonyos eseménynek nem lesz Facebook oldala. Eventos en particular. I want to see your narratives personally. I want to see where we're going next. Én személyesen szeretném megnyitni mindnyájatoknak az elbeszélését, mert szeretném látni, hogy hova megyünk ezután. And I continue to see more of you signing up here and saying hello right now. So good to see each one of you. És látom, hogy egyre többen vagytok, akik most itt feljelentkeztek, és beköszöntök. Nagyon jó látni benneteket, So again, mindannyiatokat. here is the address to send your narratives to in these coming weeks that we work together. Tehát itt van ez az e-mail cím, ahova elküldhetitek az elbeszéléseiteket, amikkel a következő hetekben fogunk dolgozni. And we will work together as a group on creating new ways of expressing ourselves. És személyesen is, és csoportban is együtt fogunk dolgozni, hogy ezeket az új módokat, a kifejeződés új módjait megteremtsük. So if we look at our life as a play of consciousness, Tehát, hogyha az életünkre úgy tekintünk, mint a tudatosságnak egy színdarabjára, and we start to look at the character that we have been playing, akkor nézzük meg azokat a karaktereket, amiket idáig játszottunk. and I know most of us here, we've been doing our consciousness work for a long time. És tudom, hogy legtöbben, akik itt vagyunk, a tudatossági munkánkat már egy jó ideje végezzük. Since my 20s, I've been saying, I am not this, I am not this, I am, I am, I am. Én a 20-as éveimtől kezdve folyamatosan mondogatom, hogy én nem ez vagyok, én nem ez vagyok, én vagyok, én vagyok. Yo soy, yo soy, yo soy. And I believe that it is time for us to have a healthy balance of I am, that I am. És én abban hiszek, hogy van egy ilyen egészséges egyensúly annak, hogy én vagyok, aki vagyok. And to enjoy playing the character of who you are in this time of change. És ugyanakkor játszani azt a szerepet, aki te vagy most a változásnak ebben az időszakában. Have fun with creating a new way to express who you Ahogy are. örömet lenni abban, hogy egy új módot találsz annak, hogy hogyan tudod kifejezni önmagadat. To create a new level of identity. Hogy megteremtsd az identitásnak a személyazonosságnak új szintjét. I have been playing with this for some time. Én már egy jó ideje játszom ezzel. And I wanted to share with you that I am finding as I make new narratives for myself, I can create more energy through my emotions. És elmondhatom nektek, hogy ahogyan én új elbeszéléseket teremtek saját magamnak, ezáltal több energiát tudok teremteni a kifejeződésemhez, meg az érzelmeimmel. Tehát érzem azt, hogy mi az, amit legközelebb csinálok. Ami valóban a tudatosságnak a színdarabjának a részei vagyunk. És hogyha te vagy az én vagyok, aki éppen azt a szerepet játsza, aki vagy, let us imagine that we are now opening up a new narrative, a new beginning to the play of consciousness. Tehát képzeljük el azt, hogy most megnyitunk egy új szakaszt, egy új fejezetet az elbeszélésben, egy új színt nyitunk a színdarabban. De már ismered azt a karaktert, azt a szerepet, amit játszol. De most hozzá szeretnél még valamit adni ehhez a karakterhez. That's you. Y ese eres tú. The narrative is
is what you're constantly saying to yourself in everything you do. Ez az elbeszélés, ez az, La amit te narrativa folyamatosan es lo que magadnak estás mondasz, constantemente mindenben, amit diciéndote a csinálsz, ti mismo en todo lo que haces. And for the energy of it, you may make it as broad as you want. I am the I am. és hogyha elképzeled, akkor Puedes ezt hacerlo annyira tan szélesre amplio is como csinálhatod, quieras, amennyire csak el yo akarod, soy el que vagyok, aki soy. vagyok. And that has been my practice for a long time. Én ezt gyakoroltam Esa ha már sido mi hosszú ideje, práctica por un And I largo think tiempo. it's the practice for many of you too. I am the I am. és gyakorlás Ha sido la sokatoknak práctica de is. muchos de Én ustedes vagyok, aki también. vagyok. Yo soy el que soy. We have learned to say that to disassociate from the ego expression. Hemos Mi aprendido a megtanultuk azt, hogy desasociarnos ezt de la külön választjuk az expresión del ego ego. And kifejeződésétől, at the same time, we've been saying to one another, and I've also been saying this, to have a strong sense of self, capital S. és nagyon Y al régóta már mismo mondogatom tiempo nos nektek, hemos hogy ezt estado mondogatják nekünk, diciendo hogy a legyen egy nosotros erős mismos que önmagunk necesitamos érzetünk nagy fuerte űrbetűvel. sentido del ser con ese mayúscula. All right, must be consciousness calling. My apologies, I forgot to take the telephone out of the room. Ezért tudatosságom nincs, bocsánat, de Llamando, elfelejtettem a mi telefont disculpa, me kivinni a olvidé sacar el szobából. teléfono de la sala. Sorry. Bocsánat. Lo siento. All right, let us continue. So when you're busy getting dressed in the morning and you're on that part, and I would like you to look at where you live as the first layers of the stage of your play of consciousness. Tehát reggel, amikor Por la felöltözöl, mañana, szeretném, quiero hogyha que azt a helyet, vean ahol laksz, el azt úgy lugar donde látnád, vives mint como hogyha el az első primer rétege lenne escenario ennek en a este juego de tudatossági conciencia. So when you are getting dressed színdarabnak. in the morning and you're getting ready for the day, what is your narrative to yourself? Tehát reggel, Cuando amikor te felkelsz vistes és en la mañana y te felöltözöl, preparas para el día, elkészülsz a ¿cuál es következő tu napra, mi az az narrativa para el elbeszélés, día? amit magadnak mondasz? How do you choose to identify your expression of self in the morning? Mit választasz, hogy hogyan azonosítod be önmagad kifejeződését a reggel? I'll give you an example. I get up at 5 o'clock because the sun rises early here. Adok egy példát, én például Quiero 5 dar un órakor kelek ejemplo. fel, mert Yo me ilyenkor nem levanto a las 5 fel kell a de la napig, mañana porque el sol sale muy temprano aquí. And I will tend to getting myself together for the day, and I will take a walk and do some exercise and eat healthy, and I just kind of do these things. és elmegyek egyet sétálni, azután csinálok egy kis tornagyakorlatot, egészségesen eszek, tehát ez az, amit csinálok. Then I switch into another role and I get ready to do private sessions or to work or to write or to do some things that I need to do to co-create in my work in the world. És azután megváltoztatom a keretet, és elkezdek készülni arra, hogy privát üléseket adjak, vagy írjak valamit, vagy készítsek valamit. Tehát azt szeretem az, hogy éppen szolgálatot tegyek a világnak. I am living like a master. Valaki azt mondja, hogy az ő saját narratívája, a beszélése az, hogy én úgy élek, mint egy mester. Eso es muy bueno, Yulita. And Stephen and I have had a lot of fun. We would take that narrative and we would say, I am living like a master and I'm wearing my roller skates. Stephen, mi ezen sokat nevettünk, hogy sokat mókáztunk, hogy azt mondtuk, hogy én úgy élek, mint egy mester, és felveszem a I'm living like a master and gőzkorcsolyámat. I choose to wake up in the morning and be a woman dedicated to my health and well-being, and I exercise. Tehát én egy mesterként élek, és felkelek abban a szerepben, mint egy nő, aki elkötelezett a saját egészsége és a jól léte felé, és azért tornázok és egészségesen étkezek. The actions get done, but when I add a narrative of consciousness to it, another layer of the narrative. Ez amúgy is így lenne, de hogyha az elbeszélésem mennek egy új rétegét hozzáadom, egy új elbeszélés, I am able to create more excitement and more képes vagyok arra, hogy több izgalmat és több energiát teremtsek benne. Instead of saying to myself, oh, it's time to go walk now. Ahelyett, hogy azt mondanám magamnak, hogy itt az ideje annak, hogy sétálni menjek. My narrative is, I am a crazy woman dedicated to my health and well-being. I'm on my way out the door. Én egy őrült nő vagyok, aki elkötelezett a saját jól léte és az egészsége felé, és most már indulok is az ajtóba. And so I see here, Christina says, I have to change my narrative.
So we're just starting. This is just a baby idea. Krisztina mondja, hogy ő neki is meg kell Haciendo változtatni az cambiar su narrativa. elbeszéléseit, ő még Estamos csak recién most kezdték el, empezando, ez még es csak egy todavía es una ilyen idea baba bebé. cipőben járó ötlet. Maria Clara, I am a genius. So I am a genius, and this is what I choose to do with it. Give yourself more of the narrative. Valaki azt mondja, hogy ő egy María zseni, Clara és dice, ez a yo soy una zseniként ezt genia. választom, hogy ezt fogom most csinálni. Yo soy una genia y yo elijo hacer esto. Le damos más narrativa. And here, I choose to live the life moment by moment in the gift of mindfulness. Y acá hay otra. Elijo vivir la vida momento a Ajá. momento Valaki en mondja, el hogy nem. regalo de la conciencia. And then add to it, as I, whether it's caring for yourself or caring for your family or doing your work, add more to it. Tehát amikor saját magadról gondoskodsz, vagy másokról gondoskodsz, adjál kicsit többet hozzá. familia, trabajar, agréguenle. What I'm asking you, and some of you will agree with me and some of you will not, Arra kérlek benneteket, és néhányan egyet fogtok érteni, és néhányan van a nem, estar de acuerdo conmigo y otros no. is that you give yourself a more personal identity. hogy adj magadnak egy személyesebb identitást, személyazonosságot. Más personal. So when we say, I am love, light, and grace, as we have here, I am love, light, and grace. Amikor azt mondjuk, hogy én szeretet vagyok, élet és kegyelem, luz y gracia, como dice acá. So Phaedra would say this, and I am Phaedra, and I am, and then define yourself. Tehát mondd ki, hogy ki vagy, mondd ki, hogy vagy, és utána határozd meg önmagadat. Y yo soy, y luego uno se define a sí mismo. All right. Yulita, when I call myself crazy, I'm having fun. That is good. Yulita, amikor én őrültnek hívom magamat, az azért van, mert olyankor jól érzem magam. Sí, le respondí a Yulita que cuando ella se llama a sí misma loca se divierte. And to tell the truth, we all have to be a little crazy to be here because we are people that live on the edge of consciousness. És ez az igazság, hogy igazán egy kicsit mindannyian őrülteknek kell lennünk ahhoz, hogy itt legyünk, mert a tudatosságnak ott a szélén egyensúlyozunk. So this is interesting. Someone said, I just realized that I stay awake in the dark to fight the darkness. Is that my own darkness only? Valaki azt mondja, hogy azt úgy döntött, hogy ébben marad csak azért, hogy a sötétséget, ez lehet, hogy saját sötétség. La oscuridad, y esa es mi oscuridad solamente. In this series, I want to also talk about the integration of our shades of light, our own dark to light. It's all part of who we are. És az üléseimben én sokszor beszélek arról, hogy milyen fontos integrálni a sötétség különböző árnyalatait, amelyek bennünk találhatók. And Bernabe, hi Bernabe, he says, I thank you, Lord, to give me back my soul for another day. Valaki azt mondta, hogy visszataláltam valamelyik nap. Devolverme mi alma y mi cuerpo por un día más. Now add to that, you can create a narrative for 10 minutes, for an hour, all the different activities you do through the day. Tehát tegyél hozzá valamit, készíthetsz egy elbeszélést 10 percre, egy egész fél napra, vagy egy egész napra, akár az egész napodra. What this does is it brings the I am into the details of your life. Az, amit ezt tesz, az az, hogy az én vagyok ott, elhozza az életed részleteibe. And I just want to make a comment here. BJ's talked about adding more to, oh, hold on. Let me just see here if I can get it again. BJ, let me see, can you post again so I can, there you go. So she's talking about how we manifest that part of ourselves from fifth dimensional reality. Yes. BJ azt mondja, hogy mit jelent a számunkra, hogy önmagunkat manifestáljuk az 5. dimenzióból, az 5. dimenziós valóságból. Here's another one talking about, this is good, working with relationships, to say to oneself, I am clever enough to know how to understand and solve challenges in my relationships smoothly. That's great, Gustavo. Thank you. Valaki azt mondja, hogy a kapcsolatokról beszél, és azt mondja, hogy én elég okos vagyok ahhoz, tudjam, hogy hogyan kell megoldani könnyedén a kapcsolataimban felmerülő nehézségeket. Suavemente. Muy bien, Gustavo.
So I would ask Dave or Gracielle or some if we can get some of these narratives that you're already putting up here. This would be great from the chat box. Most Graciela, hogy David kérem meg arra, hogy ezeket az elbeszéléseket, narratívákat, amiket ti már most adtok, ezeket egy-kettőt mentsünk le. Okay. And then Magale, she says, we can say many things, but there is great distance between doing it and being it. Yes, Magale. Magale arról beszél, hogy milyen fontos, hogy az elbeszéléseket ne csak megcsináljuk, hanem hogy ezekben éljünk. And this is why I wanted to do this series, so that we don't just say it, but we find the ways to create the patterns to follow through. Ez az, ami miatt szerettem volna csinálni ezt a sorozatot, mert nem csak azt szerettem volna, hogy ezt mondjuk őket, hanem hogy megtaláljuk az utat arra, hogy hogyan tudunk ebben élni. It's also the energy patterns. As I look at our collective, we can actually open to choose our identities, to be more of who we are. Amikor megnézem az energia mintázatot, amit kollektívként megjelenítünk, akkor készen állunk arra, hogy megválasszuk az identitásunkat, hogy többek legyünk abból, akik vagyunk. I don't want to hear anymore, be more of who you are. I want to do it. And I believe these new narratives, and we'll develop what they are in the coming weeks. This will help us. Nagyon sokat mondom azt, hogy legyetek többek abból, akik vagytok, de ezt nem csak mondani szeretném, hanem meg is szeretném csinálni. És én abban hiszek, hogy ezek az új elbeszélések, ezek segítenek ebben. And bring it all into the actions of your daily life. Ezt bele lehet tenni a mindennapi életeteknek minden tevékenységébe, cselekedetébe. Okay, Pedro, can you see Pedro's narrative? I wanted to see that. Meg tudjuk nézni Pedrónak a narratíváját. I just wanted to see this because you are sharing your narratives. This is great. And we are going to do some a Phoenix session in a few minutes. Hamarosan csinálnak egy Phoenix ülést is. Vamos a ir haciendo una sesión Phoenix en los próximos minutos. Okay. Did you find it? Or it's okay if you didn't. I want to say something. Did you find it, Barbara? No. Okay. No, I don't. All right. Carol, that's true. What I'm looking at, and again, we're just beginning here. You know, I've been speaking of the new bandwidth of emotions for a good year now. Tudjátok, hogy már majdnem több mint egy éve már az érzelmek újságszélességét keresem. And we're looking at the ways that we feel that create the new chemicals of enlightenment. És mi megkeressük azokat a módokat, hogy hogyan tudunk úgy érezni, amit a megvilágosodás új kémiai összetevői fogják generálni számunkra. So what we're looking for is to feel the I am, bring it all the way through the details of our narrative, of our life, whatever it is. Hogy találd meg azt, hogy mi az az én vagyok, és azt hozd keresztül egészen végig az életed elbeszélésébe is, életed történetébe is. The chemical combinations in our body for our next level of enlightenment. És ezáltal a megvilágosodás következő szintéhez szükséges kémiai összetevőket is generálod a testedben. Okay, I'm not going to be able to, I don't think we're going to be able to send this narrative to everyone. There's 800 of you today, but then I've asked for the narrative so that we can explore them in the coming weeks. I will see what we can do. Tehát azt nem mondom, hogy ezeket az elbeszéléseket, ezeket én válaszolni is fogok rájuk, mert 800-an vagytok, de az éppen elég, hogyha elkülditek nekem, és akkor meg tudjuk nézni, hogy merre haladunk. Because everybody's asking for the narratives. Mindenki az elbeszéléseket kérdezi. One has to really mean it. Yes, Gustavo. And one may mean it, but they might not be able to follow through because the emotion is not one that supports. És nagyon fontos az, hogy ezeket az elbeszéléseket tényleg úgy is gondold, mert elképzelhető, hogy csak a fejeddel gondolod, akkor az érzelmeid nem fogják támogatni. And it is to respond instead of react. That also has been the practice that we've been in for quite a few years. És igen, ez arról is szól, hogy ne reagáljunk, hanem válaszoljunk, ezt gyakoroljuk már pár éve.
And so, Giovanni, as we take this to another level, I am the reflection of the others. I am the universe, and whatever you're doing personally in your life. És Giovanni, igen, én a többieknek a reflexiója vagyok, én az univerzum visszatükröződése vagyok, és folytasd tovább, hogy és én vagyok, és bármi, amit csinálsz az életedben, vonatkozzon személyesen arra, hozzátok le ezt az én vagyok érzést egészen végig a mindennapi életetek részleteibe. I'm looking to, it's like I said, it's another dimension of intention. Ahogyan ezt már korábban is mondtam, ez a szándéknak egy más dimenziója. To develop it even further from I am peace, I am love, I am wholeness, and tend to your daily activities. Hogy én teljesség vagyok, én béke vagyok, én szeretet vagyok, és tovább folytatjuk, hogy én vagyok, és ahogyan a mindennapi tevékenységekhez fordul. Good. So we'll continue to develop this, and we'll get stronger in the coming weeks. Folytassuk azt, hogy ezt kiválasztjuk, és egyre erősebbek leszünk benne a következő hetekben. I've been working with my own narratives. I've been finding in my narratives places where I was holding myself back. Én is dolgoztam a saját elbeszélésen, a saját történetemen, és megtaláltam azt, hogy hol vannak azok a területek, ahol visszaadtam. And I'm writing new narratives that are helping me move through my own. És ezért ilyen új elbeszéléseket, új történeteket írok saját magamnak, amely segít abban, hogy túllépjek ezeken. So this is great. You have great foundational narratives here. Ez nagyon jó, ilyen alapozó elbeszéléseket írtok ide. This is it. Leah says, when my brain has something believable to work with, yes. Az agyam nagyon szereti, hogyha van valami olyan dolog, amivel elhihető és úgy dolgozhat vele. It's the intent that I'm looking at for this development of our narrative. Igazándiból a szándék az, amit keresek, amikor az elbeszélésünknek a fejlődését, a fejlesztéséről beszélünk. More of who we are into our daily lives because we are ready to create new ways. Az egész arról szól, hogy hozzunk el többet abból, akik vagyunk a mindennapi életünkben, mert készen állunk arra, hogy új módokon teremtsünk. We've had the mantra of the new human in the new world, in the new energy. Van egy mantránk az új emberről, az új módokon, az új energiában. It is another dimension of loving yourself. Very good, Annie. Igen, Annie, ez egy új dimenziója annak, hogy önmagadat szereted. There we go. This is beautiful, Susan. Beautiful, and I really love what I see here. Nagyon tetszik az, amit itt látok. Hermoso, Susan, y me encanta lo que estoy viendo acá. Your foundations for your narratives. A ti alapotokat, a ti saját elbeszéléseitekről. And then we're going to take those foundations into the activities of your daily life. És ezeket az alapokat tényleg be fogjuk hozni a mindennapi tevékenységeitekbe is. Now, to do this, today we're going to do a Phoenix Insight and Inspiration session focused in our solar plexus. A mai napon egy Phoenix meglátások és inspirációs ülést fogunk tartani, amely napon a központunkra fókuszál. And our meetings of the next 3 meetings will be working with these narratives and a Phoenix session that will help anchor these narratives. Következő 3 alkalommal ezekre az elbeszélésekkel fogunk dolgozni, amelyek segítenek lehorgonyozni ezeket a történeteket. I feel absolutely driven. It's like there's an energetic wave of consciousness that is saying now. Én teljes mértékben érzem, hogy hajt valami felé, olyan, mint hogyha egy nagy energetikai hullám lenne, amely azt mondaná, hogy most. And what I know to offer are the Phoenix Insight and Inspiration sessions to help us raise our resonance. És amit tudok, hogy én fel tudok ajánlani, ezek a Phoenix inspirációk és meglátások ülés, amely segítenek majd megemelni a rezonanciánkat, hogy magunkhoz öleljünk és kifejezzünk többet abból, akik vagyunk. For myself again, since my 20s, I have been constantly stripping the layers of the onion. A 20-as éveimtől fogva én folyamatosan lebontottam magamról a rétegeit, mint ahogyan ti is lebontottam a rétegeit.
a másoknak a rétegeit, és egyre jobban megismerkedtem azzal, hogy ki vagyok én. And now I feel like to have a healthy balance, I want to be able to play in the consciousness of identity. És most érzem, hogy lehet egy egészséges egyensúlyom, és szeretnék játszani a tudatosságnak a színdarabjában, And play in the consciousness of the I am. És ugyanakkor játszani az én vagyok tudatosságban. And this is how I feel driven in the moment. És ez az, ami felé érzem a hajtóerőt, hogy felé hajt valami ebben a pillanatban. I will always continue to practice tearing down what no longer serves. Még mindig gyakorolni fogom azt, hogy folyamatosan elengedjem azt, hogy letisztítsam magamról azt, ami már nem szolgál engem. I have this feeling that I had when I lived in that space of understanding that everything is illusion here. Én amikor megtanultam, hogy hogyan éljek abból a helyből, ahonnan tudom, hogy tényleg minden illúzió. And I woke up one morning and I said, this place may all be illusion, but while I'm here, I want to do something with it. És egyszer csak felébredtem egy reggel, és azt mondtam, hogy lehet ez az egész hely, az egész egy illúzió, de ameddig én itt vagyok, én szeretnék kezdeni vele valamit. And that was my beginning. I have called us for ages, bridges of grace. És ez volt az én kezdetem, már nem tudom milyen régóta úgy hívom magunkat, mint a kegyelem hídjai. And Maria, this is beautiful. I am a bridge of grace and a system breaker. Absolutely. Én egy kegyelem hídja vagyok, és egy rendszertörő, egy rendszernek a feltörője. And all systems. A régi rendszereknek a... Even the ones that said, continue to release ego, release ego. Még annak a rendszernek is a megtörője, ami folyamatosan azt mondja, hogy engedd el az egódat, engedd el az egódat, engedd el az egódat. So I have done I am, that I am, that I am, that I am. Tehát amit én csináltam az az, hogy vagyok, aki vagyok, vagyok, aki vagyok, vagyok, aki vagyok. And now I want to have some fun. És most szeretnék egy kis mókázást, pulizást, egy új azonosságot a változásnak ebben az időszakában. It is time for us to speak with one another energetically, to go into this Phoenix Insight and Inspiration session. Most itt az ideje annak, hogy energetikailag beszéljünk egymással, és megcsináljuk ezt a Phoenix meglátások és inspirációkülést. And Leah says, illusion does not equate with meaningless. Very nice, Leah. És Leah mondta, hogy az illúzió az igazándiból, egy illúziónak is van jelentősége. So it's to be awake, knowing your presence of the I am. Igazándiból csak tudni, az csak tudásnak egy formája, hogy ismered a saját jelenlétedet, mint hogy én vagyok. És kiválasztod azt a szerepet, amit a tudatosságnak ebben a színdarabjában játszol, tudatosan. With greater choice and with greater effectiveness. Nagyobb választással és nagyobb hatékonysággal. So, as soon as we started to speak today, there was a release of an old restriction right behind the heart center. Ahogyan elkezdtünk beszélni, volt egy nagy elengedés a régi korlátozásoknak, pont a szívközpont mögött. So the session began, but let us just connect a little more consciously. Tehát az ülés már elkezdődött, de most egy kicsit tudatosabban is kapcsolódjunk össze. As we are speaking with one another, wholeness to wholeness, core to core. Ahogyan egymáshoz teljességtől a teljességig, magenergiától a magenergiáig beszélünk. Each one of us joins our hearts and creates a coherence of the I am presence. Ahogyan mindjárt csatlakoztatjuk a szívünket, és megteremtjük az én vagyok jelenlétének a koherenciáját, elismerve, elfogadva azt, hogy mi egyek vagyunk, and in the paradox of truth, honoring our individuality. És az igazságnak ebben a paradoxonában becsülve tisztelve a saját egyéniségünket, individualitásunkat is. Ne feledjétek, hogy az ülés alatt minden összerendeződés és a belső bölcsességeteknek megfelelően történik. For in the balanced spiral of evolution, mert tulajdonképpen az egyensúly az az evolúciónak a spirálja. First say yes to ourselves.
folyamatosan igent mondunk Primero önmagunknak, les decimos que sí a nosotros mismos and then to one another. és egymásnak is. y luego los unos a los otros. You know my favorite awareness. Tudjátok az én Ustedes saben mi kedvenc conciencia favorita. képességemet. The infinite universe is one energy, one entity. A végtelen El univerzum egy infinito energia, universo egy es una entitás, energía, una entidad. And the infinite universe is always impulsing to us. és a végtelen Y univerzum el infinito folyamatosan universo está impulzusokat siempre küld nekünk. impulsando hacia nosotros. I am with you always, because I am you. Veled vagyok mindig, Yo estoy mert én contigo te vagyok. siempre, porque yo soy tú. And each one of us, let us impulse back to the infinite universe. És mindannyian Y most cada uno de pulzáljuk a nosotros végtelen devolvamos univerzumnak, el impulso hacia el infinito universo. And I am with you always, because I am Yo- you. mert veled vagyok Y mindig, yo estoy mert contigo én te siempre, vagyok. porque yo soy tú. And indeed, your solar plexus is where we are working today, and the hearts will respond, and so are the energy rings around the head. És a szolárplexus Y es el plexo solar donde estamos trabajando és a hoy, szolárplexus y az, el amelyik corazón va a válaszol, és a responder, y tüstös también los anillos de energía alrededor de la cabeza. Take a breath. Vegyetek egy lélegzetet. Respiren. So it is in the energy of unconditional infinite love Tehát ez a feltétel Es la nélküli energía del végtelen amor szeretet incondicional energiájában infinito. van, that we focus within the area of our solar plexus. hogy mi a napvonalas központunk területére fókuszálunk. We have done work here before. Már csináltunk itt munkát, már végeztünk itt munkát korábban is. For I am well aware that we have worked with our crown centers and we've worked with our heart centers. Mint ahogyan azt is tudjuk, hogy a koronaközpontunkkal és a szívközpontunkkal is dolgoztunk már korábban. We have evolved ourselves to this place. Mi Nos hemos eddig evolucionado a evolváltuk nosotros magunkat mismos erre a a este lugar. helyre, And I eljutottunk would az invite you evolúciónkban. with balance and wisdom to come into the area of your solar plexus, your sense of self. Most Quiero eljutottunk arra az invitarlos a que con egyensúlyra, sabiduría hogy entren en el hogy área de su képesek plexo legyünk az solar, de su önmagunkért, sentido ez del a ser. napvonalas For központhoz. the expansion of consciousness through that which you know as your own being. Hogy elérjük a tudatosságnak a kiterjesztését azon keresztül, amit te úgy ismersz, mint a saját And lényed. the first energetic pattern that shows itself is one of completion. Y el Az primer első patrón energetikai que mintázat, aparece amely es megmutatja uno de magát, az a completitud. táplálásról szól. This is the first phoenix insight and inspiration you show. Az első főnix Esa es la primera inspiráció és meglátás, inspiración e amelyet intuición fénix que megmutattok. ustedes muestran. We are in a time of completing the play of consciousness as we know it. Mi annak az időszakában vagyunk, hogy Juego de teljesítsük conciencia como lo a conocemos. tudatosság színjátékát, úgy, ahogyan Begin to ismerjük, create the new narratives. Al comenzar a crear las nuevas ahogyan narrativas, megteremtjük az új elbeszéléseket. Energy of coherence within each one of us. Van egy új energiája a koherenciának minnyunkon belül, cada uno de nosotros, That supports us as we evolve into this new level of identity and choice of identity. amely támogat minket akkor, ahogyan evolválódunk az új nueva identidad választásokhoz és az identitásunk megválasztásához. en esta nueva identidad. It is a new quest. Ez egy új feladvány, Es como una nueva travesía, sí, una nueva aventura. It is the new ways that are opening up. ezek az új módok, amelyek most nyílnak meg. And it is in the solar plexus that we are, and many of you may feel through your hearts. És most a napvonalas központban vagy illetve a szívetekben is érezhetitek ezt. I'm going to ask you to give yourselves permission to be. Arra kérlek benneteket, hogy adjatok magatoknak engedélyt arra, hogy legyetek. Please be very clear. I'm not encouraging that we stay asleep in ego. Legyetek kérlek nagyon tiszták. Én nem arra bátorítalak benneteket, hogy egy nagy egót neveztetek. What I see is that it's time for us to awake in a new awareness of a new narrative, of an expression of self. Amit én mondok nektek, hogy itt van az ideje annak, hogy felébredjetek, hogy éberebbek legyetek a kifejeződésetek új elbeszéléseire. Place your hands on your solar plexus for a moment if you'd like for the focus.
A napvonatközpontokra helyezhetik a kezeteket egy pillanatra, hogy segítsen a Give yourself fókuszálásban. permission to express more of who you are in these evolutionary times. Engedd meg magadnak azt, hogy több legyél abból, aki vagy ezekben az evolúciós időkben. Again, this is a time of completion. Még egyszer, ez a teljesítésnek az időszaka, tehát nem a táplálás, hanem a teljesítés. Let each one of us observe the story that we live in this moment. Most mindannyian nézzünk rá arra a történetre, amelyben élünk most. That you write a new narrative for the character that you play in this play of consciousness. Hogy egy új elbeszélést írjál ennek a karakternek, amelyben most élsz ebben a pillanatban. We would even encourage you to look around your home and take a look at the different stage sets that you have where you express yourself. És arra is megkérlek benneteket, hogy nézzetek körül az otthonatokba, és nézzétek meg a különböző színpadokat, ahol kifejezitek saját magatokat a nap folyamán, vagy a mindennapi életetekben. How do you express the I am, the I am? Hogyan tudjátok kifejezni azt, hogy vagyok, aki vagyok? Much wisdom that has been created for the foundations that we are able to evolve into now. Nagyon sok bölcsesség van abban, ezekben az alapokban, amelyet lefektettünk ahhoz, hogy képesek legyünk ide evolválódni, ahol most vagyunk. In the same way, I have always encouraged a balance of knowing when to take action and when to be still. Egy más módon fogalmazva mindig arra bátorítottalak benneteket, hogy tudjátok, hogy mikor kell tenni valamit, és mikor kell nyugalomban menni. How to identify and enjoy the identity. Más szavakkal ezt is lehet mondani, hogy hogyan határozd meg, hogyan azonosíts saját magadat, és találd meg az identitásodat. And have the awareness of the I am with all infinite possibility. És ugyanakkor legyen meg az éberséged arra, hogy te vagy, és ott van az a sok végtelen lehetőség. Ez a mintázat most kinyílik. The first pattern looks like a lattice structure that has given us a great deal of foundation and growth and wisdom. Ez úgy néz ki, mint egy ilyen háló struktúra, amely nagyon erős alapokat ad a növekedésre, a kifejeződésre. And new channels are activated within your own being. És most ez a minta megnyílik, ez a mintázat megnyílik, és új csatornák aktiválódnak a lényeden belül. Again, my mantra of all these years, we are all channels, learning to channel more of who we are. A másik mantrám ezek alatt az évek alatt, hogy mi mindnyájan csatornák vagyunk, azt tanuljuk, hogy hogyan csatornázunk többet abból, akik vagyunk. Your presence is precious upon the planet. A jelenléted értékes ezen a bolygón. We invite you to birth yourself anew. Arra invitálunk benneteket, hogy szüljétek meg önmagatokat újra. We will always ask you to do that, for that is the spirit of the phoenix. Mindig arra kértünk benneteket, hogy ezt a főnix szellemében tegyétek. But to enjoy what it means to have health and well-being and wellness and wealth, and to bring that experience through to your life. Mindig arra bátorítottunk benneteket, hogy legyen egészségetek, jól létetek, vagyonotok, boldogságotok, hogy ezt a tapasztalatot hozzátok végig a lényetekbe, a lényeteken keresztül. Mert hogy olyan új csatornákat nyitottatok meg, amelyen keresztül ki tudtok fejeződni. And then being generous with who you are, and to share and inspire others. És azután legyetek nagy lelkiek azzal, akik vagytok, annak a segítségével, akik vagytok, és ezt inspiráljátok, és osszátok meg ezt a többiekkel is. A most, itt van most. Ez az ideje a most. Again, being present in the play of consciousness. De még egyszer, jelen lenni a tudatosság színdarabjában. The character that you are, the part that you play, what role
do you play in this expression of consciousness? Mi az a karakter, amit csinál, El amit personaje que játszol, eres, el mi az a rol szerep, que amit juegas, játszol a qué rol tudatosságnak es el ebben a que representas en filmdarabjában. este juego de conciencia. And you are now in a moment to choose to add to the role that you play through new narratives of your own life. És most Y abban ahora a estás en un helyzetben vagy, momento donde hogy az puedes életed elegir agregarle filmdarabjához, az életed al szerepéhez, rol que karakteréhez juegas a través de hozzáteheted az nuevas új narrativas. elbeszéléseket, az új sztorikat. Narratives may be quiet and sacred. És ez az idő, ez Las nagyon narrativas szent, pueden ser és silenciosas y szükség van rá, solemnes, They may be outrageous and funny. de lehet akár botrányos is és vicces is. Ja, lehet szent is, lehet szent és As you csendes, write és lehet through your botrányos és narratives, you will vicces. find the energy rising inside of you to follow through. Találd meg az energiát, las ahogyan narrativas, benned vas a sentir como la energía lleva felemelkedik, dentro de ti para poder darle és continuidad. folytasd With your ability to create the new ways in your life, a képességet, hogy megtalálod az új módokat a Para saját crear nuevas életedben, formas en tu vida and then to bring them into the world. és ezután, hogy y elhozd luego ezt a világnak. llevarlas hacia el mundo. It's a very pivotal time. Ez egy nagyon Son tiempos kritikus idő, de pivot, tiempos cruciales. kritikus In this third Phoenix insight and inspiration in the area of your solar plexus, a harmadik főnix Tercera inspiráció és expresión de meglátásának inspiración fénix en vonatközpontosított el área del területén. plexo solar. we ask you to feel, sense, imagine, or think about Arra kérünk benneteket, Les hogy pedimos que értékeljétek, sientan, érezzétek, intuyan, imaginen o értékeljétek, piensen gondoljatok rá, vagy képzeljétek el, how you are expressing yourself. hogyan fejezitek ki cómo önmagatokat. estás expresando a ti misma. Okay. So it looks in the moment I'm in the session and I've just seen that several people are having a hard time seeing this. Most éppen az ülés közepén vagyok, de látom, hogy néhányan nem egészen hallanak, vagy So látnak. some need to watch the video later. It will be there, but let's see what we can do to make it so that you can be with us now. Később megvan a lehetőségetek arra, hogy megnézzétek a videót, de megnézzük, hogy mit tudunk tenni azután, hogy most is itt lehessetek velünk. Take a breath, everyone. Mindenki vegyen egy mély életeket. Respiren todos. This third pattern in the solar plexus Ez a harmadik Tercer patrón en mintázat el itt a plexo solar. napvonatközpontban. it shows how you are able to align with that I am consciousness, make it much more personal, Azt mutatja, hogy mennyire képes vagy arra, hogy összehangolódj ezzel az én vagyok tudatossággal, és ezt személyesebbé tett. develop your ability to respond instead of react. Fejleszd azt a képességedet, hogy válaszolsz, ahelyett, hogy reagálsz. Fejleszd fel ezt a képességedet, and to take your place in the play of consciousness as a bridge of grace és hogy elfoglald a helyedet a tudatosság színdarabában, mint egy kegyelem hídja, mint a kegyelemnek egy hídja, an evolutionary. mint egy evolúció Como un teremtő. evolucionario. This is how we lead in the new energy. Ez az, Así ahogyan mi az új lideramos en la energiában nueva élünk. energía. Oh, I'm glad you're feeling that flow of energy, gratitude, love, connection. Wonderful. És örülök, mert elkezditek érezni az energiáramlást, szeretet, hála, gratitud, amor, conexión, kapcsolódás. This will help you create the new foundations to bring that I am presence all the way through to all the details of your daily life. Ez majd segíteni fog nektek abban, hogy megalapozzátok azt a jelenlétet, amelynek segítségével az én vagyok, hogy a mindennapi életetek apró részleteibe is el So in tudjátok these hozni. first three Phoenix insights and inspiration, Az első három meglátás és inspirációval vagyunk tres készen. inspiraciones e introspecciones fénix in the area of your solar plexus. A napvonatközpontotok en el área del területén. plexo solar. Oh, I'm so glad, Mariette. You say that this is something new and that you're becoming more aware of what more you are able to do. That's what I want here. Mária nagyon örülök neki, Y Mariette dice mert azt que mondod, hogy ez valami új dolog, és egyre jobban érzed azt, hogy mennyivel több mindenre vagy képes. Igen, pont ez az, amit én is szeretnék nektek megtanítani, segíteni benne. Again, we have worked
very hard all these years, thousands of years, expressing the crown, expressing the heart. És még egyszer nagyon keményen dolgoztunk az elmúlt években, igazándiból évezredekben, és ez hatása volt a szívre, a koronára. Strengthening your expression of who you are. Erősíteni annak a kifejeződését, aki vagy. To balance the expression of I'm not this, and coming to the core. Kiegyensúlyozni annak a kifejeződését, hogy én nem ez vagyok, és a magaenergiádig eljut. Y entrar en tu energía central. And then from the core, for the next hour, I am this, and have a beautiful narrative. És aztán akkor a magaenergiádból este csak azt mondod, hogy én ez vagyok, és legyen egy gyönyörű elbeszélésed. For the next day, I am this, and here's the details of how I express my I am today. És akkor a következő napra, hogy legyen egy elbeszélés, hogy én ez vagyok, ez leszek, és menjél be a részleteibe, hogy annak, hogy hogyan fejezi saját magadat. And it will help you follow through, even when you are seemingly alone. És ez egy energiát fog teremteni, és segíteni fog, még akkor is, amikor látszólag egyedül vagy. Incluso cuando parezca que estás solo. So now we ask you to take a clear look at yourself. Arra kérünk benneteket, hogy tisztán nézzétek meg saját magatokat. And I see Mary says transparency. Oh yes. És látom, hogy Mary azt mondja, hogy átláthatóság, átláthatóság, valóban. Eva, I'm glad that this is resonating for you. Éva, is nagyon örülök neki, hogy ez rezonál neked most. All these years I have said to each one of you, your empowerment is my empowerment, and my empowerment is yours. Ez alatt az évek alatt mindig elmondtam nektek, hogy a ti felhatalmazásotok megerősödésetek, az én megerősödésem, és az én megerősödésem, a ti megerősödésetek. Yes, let us give ourselves permission to be and choose our expression in this play of consciousness. Adjunk magunknak engedélyt arra, hogy legyünk, és válasszuk meg a szeretünket, az elbeszélésünket, a tudatosságnak ebben a színdarabában. Ti egy karakterek vagytok, hogy a színészek a tudatosság színdarabjában. Ti az én vagyok, vagytok. Where you live, you have many stages where you live. Ott, ahol éltek, van sok színpadotok. You have the stage of your kitchen where you prepare your food. Ott van például a konyhátok, mint egy szín. You have the stage of your bathroom where you take care of yourself. Ott van például egy másik szín, amikor éppen a fürdőszobában vagytok, és magatokról gondoskodtok. Some sort of wardrobe for makeup and wardrobe and hair. És itt van valamilyen gardróbotok, vagy szekrényetek a make-upra, meg a ruhára, meg a hajatoknak. Choose with greater consciousness how you express. Választátok meg nagyobb tudatossággal azt, hogy hogyan fejeződtek ki. Good. To be able to select, to be able to choose how you express more of who you are. Hogy képesek legyetek megválasztani azt, hogy hogyan fejeztek ki többet abból, akik vagytok. We ask you to look at the details of the stages that you set for yourself and share them in the coming weeks together. Azt szeretném, hogyha megnéznétek a különböző színeket, ahol kifejezitek magatokat, és osztátok meg egymással ezeket az elbeszéléseket, amelyeket jelentetek. Igen, valóban, és valamit írtak. Now it's time to play with the pure consciousness. Ja, igen, most itt van az ideje annak, hogy játszunk a tiszta tudatossággal. Again, it is to take the evolution into the street, into the daily life, into the world. Itt van az ideje annak, hogy hozzuk el az evolúciót az utcákra, a terekre, az mindennapi életünkbe. And each one of you, your energy shows the integrity and the strength and the honesty and all the work you've been doing. És mindannyiatok energiája megmutatja az integritást, a tisztaságot, az őszintességet, azt a sok munkát, amit eddig csináltatok. Indeed, an honor to be working together here today. Ez igazi megtiszteltetés, hogy itt együtt dolgozhatunk veletek most.
I look forward to the new narrations we create together. Én alig várom ezeket az Estoy új esperando las elbeszéléseket, nuevas amelyeket együtt narraciones que vamos a teremtünk, crear juntos. For they will bring, again, the presence of the I am all the way through to the details of our life. és ez el fogja Porque van a hozni az traer la önmagunk presencia del yo jelenlétét soy todo egészen el végig camino az hacia élmények los detalles de részleteibe, az nuestra vida. életünk részleteibe. Kimberly wrote here, I dress to express. A Kimberly azt mondta, hogy úgy öltözöm, hogy Kimberly dice, kifejezzek yo stressz, me visto para öltözés a expresarme. kifejeződését. Beautiful. Okay, I have another pattern here. Van itt még egy mintázatom. Tengo otro patrón aquí. So we've gone through 4 Phoenix insights and inspiration. Tehát 4 Főnix inspiráción és meglátáson Patrones de vagyunk túl. inspiración e introspección Fénix. The last insight and inspiration shows your evolution and the work you've done. Tehát az előző mintázat megmutatta az evolúciótokat és a munkát, amit And I eddig am végeztetek, counting on your commitment for choosing to be here in these times of change. és megmutatta azt az elköteleződést, Con el hogy ti itt compromiso de vagytok most a ustedes de elegir változásnak ebben estar az aquí en estos időszakában. tiempos de cambio. To co-create that which we agreed to before we came here. Hogy társteremtsük azt, amelyben megegyeztünk, Aquello que hogy acordamos megcsináljuk, mielőtt ide érkeztünk So volna. I ask you now, Tehát én azt kérdezem most que tőletek, les pido ahora. what do you perceive we agreed to co-create before we incarnated? tehát mit látsz most, mit észlelsz most, mi az, amiben beleegyeztünk, hogy társteremtsük, Que acordamos mielőtt ide crear jöttünk volna. Mit antes de észlelsz encarnar ebből? en este planeta. What do you remember, feel, or perceive that we agreed to co-create before we incarnated here? Mi az, amire emlékszel, mi az, amit észlelsz, mi az, amit érzékelsz most abból, hogy miben egyeztünk meg, hogy mit társteremtünk együtt, mielőtt ide megérkeztünk volna. Why did we choose to be here during these times of change? Miért választottuk azt, hogy itt legyünk most a változásnak ebben az időszakában? Peace. Hi, Sonia. Hi, Sonia. Sibo, love. Szeretet, Amor, paz. Love to you, Maria Clara. Unity and peace, solidarity, unity, balance and unity has been Unidad, egység, yes. egyensúlyos unidad, egység. paz, solidaridad. Equilibrio y unidad son mi enfoque. BJ, the $64 question. Nem Peace, egészen. Paz, Békesség. unity. Look at everything that you're writing here. The new human, yes. Az új What ember. is this new human? Light, el nuevo love, humano, the master human with emotions and evolution. Great, A mesteri ember El maestro érzelmekkel con és emociones y evolúcióval. great. Raising the energy, unity. Az energiának a felemelkedését, egység. Good. And unity is very strong. This Az is the egység resonance nagyon that erős. has driven me to want to do this now. Ez az a rezonancia, la amely unidad es muy afelé fuerte en esta hajtott engem, hogy resonancia most que me ha motivado a csináljuk hacer meg esto ezt ahora. az ülést. It's always been love. It still is. But there's some opportunity for unity I have not seen before. Mindig szeretet volt, és ezt Siempre ha mindig sido is el amor y éreztem, de sigue most van itt siendo. egy Y ahora hay lehetősége una az oportunidad egységnek, para amit unidad korábban még nem no láttam. había antes. Great, Patricia. Consciousness, energy, freedom. Yes, yes. Conciencia, Szabadság, egység, And Rosemary reminds us of fun, laughter, and renewal, happiness. és nevetés, Yes, öröm és megújulás. risas, renovación, felicidad. All right. I have one more pattern here, and we're in the area of the throat, and I can even taste the chemical changes. This is very good. Most itt vagyunk a torok környékén, még van egy mintázatom, és még szinte érzem a kémiai változást, ez nagyon jó. Los químicos del cambio. I am very happy to read all your responses. Én nagyon nagy örömmel olvasom a ti válaszaitokat.
Y estoy feliz de leer sus respuestas, lo han hecho muy bien. Let us go into this alignment. The focus has been in the area of the solar plexus. Ezekkel a közös szerendeződések alatt a napvonat központra fókuszáltunk, and of course the entire being is de responding. természetesen az egész lényünk válaszol. El ser completo está respondiendo. As we finish our time here together, your energy speaks. Ahogyan befejezzük itt a közös együtt töltött időnket, az energiátok beszél. La energía de ustedes habla. Here's what we have for you. Itt van az, Y acá está lo que tenemos para amit ustedes. meg szeretnénk osztani veletek. It is time for you to grow the strength of your presence. Itt van az ideje számotokra annak, hogy növeljétek a jelenlétetek erejét. And that brings blessings for yourself and for the collective. És ez áldást hoz majd önmagad számára és a kollektív számára is. In asking you to become more of who you are, your energy shows that you will shine brighter, become stronger, be seen more. Arra kérünk benneteket, hogy legyetek többet azból, akik vagytok, hogy ragyogjatok fényesebben, legyetek egyre láthatóbbak. Each one of you to be recognized more for what you bring, who you are in this Hogy minél többet ismerjetek fel abból, hogy kik vagytok, és mit hoztatok ebbe a világba. The energy continues to rise in resonance and brilliance. Az energia rezonanciája folytatja az emelkedést, és az a rezonancia egészen fényes. I ask you to be aware of what it means to be in balance and empowered. És arra szeretnélek kérni, hogy tudjátok, hogy mit jelent az, hogy egyensúlyban is vagytok, és felhatalmazottak is vagytok. Are you ready to create the new pathways of evolution? Készen álltok, az evolúció új útjait megteremtsétek? For others will follow those paths. Mert mások majd követni fogják ezt az utat, ezeket az utakat, in their own ways. az ő saját módjukban. But the new paths, the new levels of consciousness are here. De az új út, a tudatosság új szintje most már itt van. And this is why we have spoken of the new bandwidth of emotions, and we will continue to do so. És ez az, ami miatt beszéltünk az érzelmek új sávjáról, és folytatjuk azt, hogy majd erről beszélünk. For it is through your ability to incarnate the strength of your I am presence. Mert azon a képességeden keresztül, hogy képes vagy többet kifejezni az én vagyok jelenlétről, ugyanakkor képes vagy arra is, hogy játsszál a tudatosságnak a színjátékában. Többé nem fogjuk elfelejteni, nem fogunk felejteni. Most már emlékezünk. So while the teaching for thousands of years have been, you have forgotten who you are. Mert a tanítások százezer évig vagy évezredekig az volt, hogy elfelejtetted azt, hogy te ki vagy. We are now going to say, remember who you are. Most innentől kezdve már ezt fogjuk mondani, hogy emlékezz arra, akik vagyunk. You will not forget. Nem fogod már többé elfelejteni. But it is now time. The new channels are opening, the new ways are ready to be born. It's all in the collective. És most itt van ennek az ideje, az új csatornák megnyílnak, az új módok azok megszületnek, ennek itt van most az ideje. Y cada uno de ustedes es parte de esto. So on to the new narratives. Tehát kezdjük el ezeket az új elbeszéléseket. On to the balance of not this to yes, this. Annak az egyensúlya, hogy nem ez, igen, ez.
And we bring them together. És ezt a kettőt mi összehozzuk, And now we have wholeness. és ezzel van teljességünk, és most van teljességünk. Thank you so much for being here today. Nagyon szépen köszönöm azt, hogy itt voltatok ma, and for sharing yourselves and you're beginning foundations here in this new energy, in this new expression. és hogy megosztottátok önmagatokat, és elkezdtétek az alapokat ebben az új energiában, ezzel az új kifejeződéssel. Tomorrow we have an hour and a half together. Holnap 1,5 órát fogunk együtt tölteni. You are welcome to begin sending me your narratives today for tomorrow's event. Már most is nagy örömmel fogadom, hogyha elkülditek az elbeszéléseimet a holnapi eseményre, elbeszéléseiket a holnapi eseményre. Work with your new narratives. We'll continue to go over this. Amikor megírjátok ezeket az új elbeszéléseket, végigmegyünk azon a napon. Tomorrow's Phoenix Insight and Inspiration session will be an hour long because we'll talk for a half hour, then there'll be an hour session. A holnapi ülés, ez 1 órás lesz, fél órát beszélünk előtte, és utána 1 órás lesz az ülés. And tomorrow we're going to work in the center below. Holnap az alsó centrummal fogunk dolgozni. 12 layers in the center below. 12 réteggel az alsó centrumban. For grounding the new identity, the new narrative. Hogy lehorgonyozzuk az új elbeszéléseket, az új azonosságot, identitást. Utána 12 réteg lesz a felső centrumnál is. And then 12 layers through the core of our és azután 12 réteg élet a magaenergiánkban, a lényünk magjában. Not this, not this. Nem ez, nem ez. Esto no, esto no. Yes, this, yes, this. Igen, ez. Igen, ez. Esto sí. And I remember. És én emlékezem. Until the next time. A következő alkalomig. Beautiful. Gyönyörű. Hermoso.